Hölgyeim, talán már ismerik azt a problémát, amikor a konyhában állnak, és minden úszik a narancslétől. A ruhájuk is olyan lesz, aztán pedig takaríthatnak órákon keresztül. Na ennek lehet most vége akkor, hogyha önök megveszik ezt a narancsfacsarót. Kiváló termék, nem hiszem, hogy más ilyet találnának a piacon. Nagyon egyszerű, gyors a használata, nagyon egyszerű, gyors a tisztítása, és ami a legfontosabb, nagyon egyszerűen és nagyon gyorsan narancslevet tudnak belőle készíteni. Egy problémája van, más termék, más gyümölcsnek a facsarására ugyan nem alkalmas, de úgy is tudjuk, hogy lényegében a magyar ember nagy százalékban narancsot fogyaszt, narancslevet iszik, mindennapi termékünk, de sokszor nem tudjuk, hogy mi van benne. Hogyha meg szeretnénk tudni, hogy mit is tartalmaz a narancs tulajdonképpen, amit megvásároltunk, amelynek bizalmat szavaztunk, akkor kell valamilyen módon hozzájutniuk ehhez a nagyon egyszerűen és nagyon gyorsan használható készülékhez. Mondanom se kell, de közben mutatom is, hogy az ára is remek, nem kerül önöknek sokba. És hát láthatják is, hogy lényegében azonnal produkálja is a terméket, amit vártunk. Megláthatjuk, hogy mi végül is tulajdonképpen mi van benne a narancsban, amit megvásároltunk. Mondhatni láthatatlanul a piacon. És szeretném is megosztani ezt szóvivő társammal elsősorban. De azon túlmenően... Hajdú Péter meg fogja bocsátani, hogy nem pont egyenlően osztottam el, de hát úgy érzem mégiscsak, hogy Szijjártó Péter érdemli a picit több narancslevet. Péter.